Szörnyűséges gyászhír történt az iskolánkban. A legjobb osztálytársunkat elhaltunk. Most pedig nézzük meg, hogy mi történt. Na, Kedves nézőink, fölhívom figyelmüket, hogy megrázó képek következnek. Biztos ezek teljesen átlagos lépcső lesz. Be is megyek rajta. Ezeket a képeket az iskola kamera vette föl. Nagyon szomorú, ez a kisgyerek meghalt most. Na figyelj, most akkor megy, és hogyha ugyanezt akkor... Hát... Ez kicsit szétületes. Megint elestem. Jaj. Kedvenc csordánk! Jaj, vigyázz! Ők itt a kedvenc csordánk, ahogy lebaktat. Vannak köztük tulak. Na most. Megyek a folyósón. Egy kisfiam elment egy nehéz. Segítség! Gyere, elmegyünk az olvasva.